Irak. A világ egyik legveszélyesebb országa. Készek felvenni a harcot az iraki és levantei iszlám állam csapataival. Közben a szunita terroristák újabb várost foglaltak el. Háború, terrorizmus, szenvedés és veszteség. Ez a 4 szó jut eszébe a világnak erről az országról. Egy ország, amit csak a hírekből ismerünk. Egy ország, ami 40 évig le volt zárva a turistáknak. Egy ország, ami nélkül nem létezne a ma ismert világunk. Irak nem csak az iszlám világ kulturális központja volt, ahol csak a kiváltságosok tanulhattak, hanem a civilizációnk bölcsője, ami pár ezer évvel ezelőtt Mezopotámia közepe volt. Ma a mindennapok egy harc a normális életért. Vajon hogyan vehetett ez az ország egy ilyen sötét és kegyetlen fordulatot? Azért utazok el oda, hogy erre a kérdésre megtaláljam a választ. Megmutatom azt az országot, amit a hírekben sosem lehet látni. Pár órája még ott ültem a budapesti reptéren, és azon gondolkoztam, hogy én ezt nem fogom csinálni. Nekem elég volt. Féltem kilépni a komfortzónámból, mert sose utaztam a közel-keletre. És egyedül pláne nem utaztam még sehova. És Irakba. Az országok tiltanak egyszerűen, hogy bemenj. Vörös listán van. És én ide akarok menni egyedül 2 hétre, úgyhogy nem ismerek senkit. Féltem. Egyszerűen, amit akarok, amivé akarok lenni, az az ember, az én komfortzónámon kívül van. És hogyha ugyanazt csinálom, mint eddig, akkor csak ugyanez az ember maradhatok. Soha se lehetek több, soha se lehetek jobb, hogyha csak itt maradok a komfortzónámon belül. És most is itt ülök az isztambuli reptéren, és várom, hogy mikor írják ki a kapuinformációt a bagdadi gépre. Mivel hajnali fél 3-kor értem ide, a szállásért 2 éjszakát kellett kifizessek, amért fizettem $100 kereken, és az úgy jön ki, hogy nagyjából egy éjszaka az 18-19 ezer forint. Tudok is, mert mennem kell a Tahrir térre, mert most fogok találkozni az egyik ismerősömmel, a testvérével és az egyik barátjával, Mohameddel és Suhaibbal. Ez itt a Tahrir tér. A neve felszabadulás. De aki ismeri a történetét, az tudja, hogy ez nem csupán egy forgalmas körforgalom Bagdad közepén. Ez egy sebb hely. 2019-ben ez a tér megtelt több 10 000 fiatal tüntetővel. Elegük volt a korrupcióból, abból, hogy nincs munka, nincs jövőkép. Itt éltek, itt aludtak, itt főztek, itt vágták egymás haját. Ez a tüntetés több napig zajlott, aztán jött a könygáz és a golyók. Suhaib barátja ott volt. Azt mondta, látta, ahogy emberek zuhannak össze mellette. A tér elnémult, de nem a nyugalomtól, a haláltól. A téren ma már béke van, azonban a beton repedésében láthatóak a nyomok. Megindultunk felfedezni a várost, aztán elég hamar feltűnt, hogy egy lépést se tud az ember úgy megtenni, hogy valamilyen kajás bódét ne lásson. And is it safe to try those? You might have poisoning, but like most of the time you don't. Maybe it will be like you're not used to it, so you'll have poisoning immediately. But here, like I can drink it, it's fine. You need to get used to it. Először elvittek reggelizni, ahol kicsit aggódtam, mivel nem volt nálam helyi pénz, iraki dinár. Viszont amint felhoztam ezt a problémát, a srácok azonnal elutasították, hogy fizessek, hisz náluk a vendég az szent. Nem csak mondják, tényleg így is gondolják. Ahogy sétáltunk, Suhaib egyre és egyre többet mesélt Irak történetéről. Writing was first created in here, like in the Babylonian civilization, and a lot of inventions were from here. The wheel that is used everywhere is created from Iraq. Like this is back in the day, like 3,000 years ago. But then, like because of the geographical location of Iraq, a lot of wars happened.
like even until the 1900s, Iraq was one of the best places in the Arab world. Baghdad was the hub of culture, and like everyone who wants to get educated comes to Baghdad. Like even the current king of Oman, he studied in Baghdad back in the day. So these places used to be good back in the day when Baghdad was one of the greatest capitals. But because of the wars that kept happening, yeah, like we got to this point right here where we're not the best country. Azt hittem már, semmi sem lep meg. Aztán egy férfi megállít, fotót szeretne, mert még sohasem látott külföldit. Katonák mindenhol, fegyveresek. Először teljesen furcsa. Aztán mosolyogva pózolunk együtt a kamerának. Bagdad különleges módon épül fel. Minden utcában megvan, hogy mit is árulnak. Egyes utcában katonai eszközöket, felszereléseket. Van, ahol állatokat az utca kellés közepén, csirkék, kecskék és pávák. Az egyik leghíresebb piac az a Souk al-Safafir, a részpiac. Szóval elvileg ezen az utcán minden valójában részből készült, és mindegyiket kézzel készítették, szóval valami eszméletlen. Következett a Sharia al-Mutanabi, ahol a költészet és a kultúra hangsúlyos. Éppen az egyik épületet videóztam, amikor egy idős úr megszólított. Excuse me, my name is Orange. Orange. أنا دارس إنجليزي واصل للإعدادية. إيه. بس أورانج شنو معناه؟ يعني مرادف القولين الشغلة لها علاقة بالقولون عجيبة شلون ما شربوك أورانج عصير وهم يرد الروح. أورانج في حديقتنا زرعنا أشجار أورانج نسقيها بكل صباح وكل مسية. أورانج. I studying English and have individual laboratory, but Orange is like to synonym to Orange. Thank you very much. Aztán kiderült, hogy az úr valóban egy TikTok híresség Irakban. Elvittek egy kebabos helyre, talán legjobb, amit valaha ettem. És a számlát esélytelen volt, hogy kifizethessem. Because we believe that the money is God's money and we are his servants, so we're saying this is what God wanted his money to be spent on. Bagdad egyik legrégebbi tázójába vitt az utunk, ami 1907-ben épült, majd 2007-ben lebombázták. Ebben a tragédiában a tulajdonos elveszítette mind a 4 gyerekét, de mindezek ellenére élete végéig töretlenül vitte a tázóját. Például egy tea az nagyjából 120 forint volt. Hihetetlen, hogy mekkora élmények vannak itt. Az emberek nagyon-nagyon rendesek, nagyon érdekesek, és gyönyörű az egész táj. Majd betértünk egy kávézóba, amely régi iraki házból lett kialakítva. Ahogy teltek az órák, egyre többet beszélgettünk Mohamed és Suhaib helyzetéről és gyerekkorukról. What is it like here to grow up in Latvia? If you're not from here, it can be difficult. I agree. It's getting better, like easier, but it's a little bit of a chaos. So, like for us locals, we are used to the chaos. We know how it goes. But if someone from the outside comes, he's going to be surprised at the chaos. Some parents can prepare you for life, and some might leave you on your own to figure things out. You have to observe your children, because if you just leave them, they're not going to be raised right. Yeah, you have to teach them a lot of stuff, but at the same time, you have to give them some autonomy. Like you can't force them to do everything. Like the people here are very sweet and they're very, very like social, but at the same time, this same aspect can become very annoying. Like people might overstep, but at the same time, like you feel like a part of a big tribe. You don't feel isolated. Like we grow up like every other children. We used to play outside when we were young, and like we used to go to school. But for example, like going to school with not very good public transport, for example, this might be difficult. I didn't grow up meeting a lot of people, so socializing was kind of difficult. But maybe it's not the case for most children. My parents did my best, but
I think they were a little bit overprotected. Right now, I think I'm glad that happened the way it did. I am who I am. I like that I'm different. It's okay. Taxit fogtunk, és megindultunk az Akadémia mecsetbe. Az egész negyed le volt zárva, 4 ellenőrzési pont. Ez nem csak egy mecset, ez egy sírhely. Imámok nyugszanak itt, és síták szerint, ha itt imádkozol, Isten közelebb van. Bent a sírnál valami eszméletlen volt, amit tapasztaltam. Az emberek tolakodtak, és mindenki próbálta megérinteni azt a rácsot, ami elválasztotta őket az imámnak a sírjától. De valami hihetetlen érzés itt lenni ezen a téren, látni ezeket az embereket. Egyszerűen eszméletlen, hogy mit építettek ide, és ezt a kamera nem adja át, de ez valami hihetetlen. A tornyok mögöttem igazi aranyból készültek. Az emberek arcán fájdalom, remény, áhítat. Itt az idő tényleg olyan, mintha lelassulna. Remélem tetszik eddig ez a kis dokumentumfilm, és majd a továbbiakban jobban el fogunk merülni az iraki emberek történetében és az iraki kultúrában. Viszont mielőtt tovább haladunk, hadd kérlek meg arra, hogy iratkozz fel a YouTube csatornámra, hogyha tetszik ez a tartalom, illetve nyomj egy lájkot a videóra, hogy más emberekhez is eljuthasson az iraki emberek története. Ez az este volt az utolsó biztos szállásom. Aznap estére még nem volt hely, ahol tudtam volna aludni, mert a couchsurfingen megismert srác még nem ért vissza. Szóval bevitt egy reggeliző helyre, ami becsületkasszás volt. Ismét vendég voltam, megint nem fizethettem. Természetesen helyi pénzem eddig a pillanatig nem volt, tehát megindultunk és kerestünk egy váltót. A pénztárcámban ez 80 000 forint. Irakban pokoli küzdelem folyik Moszul nyugati részéért. Az iraki kultúra számtalan sötét időszakon ment át. Ennek okára felhúzták az iraki kultúra megmentése nevű szobrot. الحروف اللي على المونيومنت هذني الحروف المسمارية القديمة فشان هيك جايز تسقط اكو هواية ايدين لازمة المونيومنت على مود تحميها من السقوط فهذا تذكارنا حفظ الثقافة العراقية حتى ما تسقط. És ekkor kisgyerekek ballagtak az óvból, egyenruhában, énekelve, táncolva a szobor előtt. Szóval helybe egy brazil étel különlegességet kóstoltatott meg velem, az açaí tálat, ami egy helyi gyümölcsökből, açaí bogyóból és granulákból készült étel. Ezután tovább haladtunk a város híres parkjába, az Al-Zevra parkba. Majd Suhaib ismét mesélt Irak háborús múltjáról. So he told me at the shrine about that how the US did not wipe out the ISIS from the country. He said it was completely different. Yes, it was mostly by Iraqi people. We have the religious authorities who give us orders and we call them fatwa. And Sayyid Ali Sistani, who is the Shia religious leader right now in Iraq, he made a speech and a fatwa at the time of ISIS. He said that whoever, because we have this in Islam, that if you die defending your home or defending your family or defending your money, you will be considered a martyr and you will go to heaven. So when Ali Sistani said that fighting ISIS and defending your country is gonna and if you die doing that, you're gonna be considered a martyr. Everybody started going out to fight ISIS. It was a very popular speech. He said that every mother should preach her son to go to fight the war against ISIS, and every mother should preach his brother to go to the war. And because of that, most of the people in Iraq went against ISIS, and that's how it was wiped from most of Iraq. They went defending cities that were not even theirs. ISIS couldn't reach the south of Iraq, but people from the south still went and fought
for Iraq in the north and in the cities that were occupied. Ahogy mentünk, egy férfi megszólított az utcán. Meghívott ebédre, aztán elszavalt egy verset. لابد تزيل غيوم ولابد يطلع صبح ولابد تفرج يا عراق وتلبس ثياب الفرح ما يظل الوضع نفسه شمات ومر ايام بين تبقى عدل وتجرح ربي يحفظكم ويخليك قاريه حياتنا. Azonban nem tudtam teljesen nyugodt lenni, hiszen szállásom még mindig nem volt. A nap vége fele megindultunk egy helyre, ahol mendit szolgáltak fel. Óriási sáfrányos rizságyon lassan sült 1,5 kilós bárány. Rengeteget beszélgettünk és nevettünk, aztán egyszer csak Suhaib felajánlott, hogy aludjak náluk, mert a szülei meghívtak. Aztán másnap reggel az anyukája csinált reggelit, és kérdezgettek, hogy honnan jöttem. Majd a következő pillanatban azon kapom magam. Iraki házban nézik a szülővárosra, nagyon durva. Azután ebédre a nemzeti ételüket ettük, mazgúfot, ami egy faszénen sütött ponty. Az európai szemnek szokatlan utcaképek ellenére Irakban nagyon sok fiatal egyetemista van, akik gyógyszerésznek, építésznek vagy akár orvosnak tanulnak. Elmentünk abba a kávézóba, ahol Suhaib rengeteget tanult, amikor egyetemista volt. Aztán egyszer csak összetalálkoztunk az egyik barátjával, és adott egy interjút. My name is Muhammad Khalid. They know me here by Jay, everyone literally. I'm going to be honest, growing up wasn't the softest of things, especially what happened during the times of war. I was struggling for a part of my childhood, alongside with my family, of course. Actually, I want to share this one experience that I had. It was when I was at the primary school, maybe 3rd grade. It was a little bit traumatic. I was sitting just reading my lecture. The American forces stormed the lecture and it was not pretty, not the prettiest. I was so scared of the whole guns and things. So when I went back home, I couldn't sleep about that. I told my father about it. He told me, yeah, sure, brush it off. One of the main struggles that me and my family have faced when I was growing up during my childhood was, of course, financial problems. I had to make sure that everyone is getting proper food, proper water, proper clothes, every service that a normal human would need. Of course, you know, with such matters, you get parents to be aggressive and not the most stable. And as a child, you have to work through that. Like, what's wrong? Everything is here. Why are we aggressive and not understanding? Sohasem gondoltam volna, hogy Bagdadnak van igazán luxus része, a már inkább Dubajra hasonlít. Gyönyörűen megvilágított, ízléses éttermek és láncra vert papagájok. Itt az étel 3 főre 24 000 forint, és nem fizethettem. Majd tovább mentünk egy plázába, ahol beltéri vidám park volt, és kézműves boltok mindenhol. Itt is az árusok rendkívül kedvesek voltak. Édesanyám ajándékát ingyen adta oda egy boltos. Bagdadnak van egy nagyon modern része. Ennek az egyik égköve a híres iraki építésznő Zaha Hadid által tervezett iraki központi bank. A túránk vége fele Suhaib teljesen megnyílt nekem a múltjáról. I remember when I was like 5 years old, which is like 2006. In the summer when it gets really hot, we used to sleep on the roof. One of the days that we were sleeping there, and like some random shootings started happening, and like there was a lot of bullets and like very loud sounds. And then I remember like my father carried me and he ran through the stairs down to the house, and like we sat there scared. And then I also remember like at the same time period, there was one of the times they found bombs planted like around 500 meters away from our house. They could defuse one of the bombs
but they couldn't defuse the other one. So like they told everyone that we're gonna have to explode it, and like they gave notice to the people. And I remember at that time we went to our neighbor's house because our house didn't have very strong windows. So like the explosion sounds might break the windows. So I went to our neighbor's house and stayed there while they explode the bomb. Was it hard to move on from these memories? I mean, we were very little, and like I really thank my parents that they did a good job like comforting us at that time. Like I was very young, so I didn't even understand what was happening. But like my parents were kept telling me that it's okay, it's fine, nothing is happening, and I believed them. Like Iraq has been through many wars, that it's not having time to recover from wars. Like it's having war after war after war. So like people are so like the government only invests in the army and trying to defend the country, which is very normal to do. Like of course you have to defend your country first. So like the other aspects are lacking, like education, for example, which is the most important aspect in my opinion. Well, there is, I believe, a very big gap between our generation and the previous generation. Okay, like because of technology, that's for sure. But for us, they lived through war, they lived through hunger, they lived through everything. Like we didn't have to go through it. We just like grew up and like we found like the struggles that our parents lived in, like we didn't have to go through them. Yeah. And I think the temper of the people, like people get angry really easily because of the hot weather maybe, but also because of what they went through. A lot of people are traumatized. A lot of houses lost many members. What do you want the people would think about your country? First of all, you have to know that the media is most of the time not correct, especially about countries like Iraq and countries that are going through war. Iraq is so different from what it used to be. It was rebuilt. I want people to know that like Iraq has a lot of talent. Iraq has a lot of motivated young people who will do anything just to be recognized. So like if you only like find the talents here and give them the chance, they would definitely thrive in every situation they were put in. Thank you. You're welcome. Már a bagdadi utazásom során megértettem, hogy miért ennyire vendégszeretőek, miért nem engednek sohasem fizetni. Szeretnék megadni az utazóknak azt, amért nekik harcolni kellett. Mindenki élt át veszteséget, és rájöttek, hogy egyedül ezeken nem képesek túljutni. Szükségük van a közösségre, szükség van emberségre. And have individual territory, but Orange is like to send them to call Orange. Thank you very much. A következő részben a muszlim világ szent városait nézem meg, ahol útközben tiktokozott a taxisofőr, ahol kiderül, hogy mennyire lehet boldogulni, akkor, ha senki sem beszél angolul. Megnézem a civilizációnk bölcsőjét, Mezopotámiát, illetve egy 10 milliós temetőt.